Az Antarktiszt körülvevő Déli-óceán szennyeződésmentes, tiszta mélytengeri vizeiben a tápláléklánc legalján található a legnagyobb tömegű tengeri biomassa, az antarktiszi krill. A Neptun a természetet teljes mértékben tiszteletben tartva hozza fel az óceán mélyéről az ott található tengeri kincsek legjobbját. Az antarktiszi krillből a Neptun olyan bioaktív összetevőkben gazdag kivonatot készít, amely kismértékben fogyasztva is jelentős hatással van az élettani folyamatokra. A legfőbb kivonat a Neptun krillolaj, amelyben 3 egyedülálló, önmagában is fontos összetevő található. Ezek a foszfolipidek, omega-3 zsírsavak és antioxidánsok. Független klinikai tanulmányok kimutatták, hogy a Neptun krillolajnak kiváló hatása van az emberi egészségre a szív- és érrendszeri megbetegedések, valamint az idegi bántalmak terén, továbbá bebizonyosodott gyulladás csökkentő hatása is. Az érelmeszesedés az érfalon kialakuló oxidációval és gyulladással kezdődik. Az LDL-koleszterin lerakódik az érfalon, ami csökkenti az ér keresztmetszetét, akadályozva a véráramlást az agy, a szív és az izületek felé. A Neptun krillolaj kiváló antioxidáns tulajdonságokkal rendelkezik. Klinikai tesztek támasztják alá, hogy a Neptun krillolaj csökkenti a gyulladást és az LDL-koleszterin szintet. Ellenben fokozza a HDL-koleszterin szintjét, amely tudhatóan csökkenti az érfalon lévő lerakódásokat és elősegíti a véráramlást. Az agyi tevékenységet is serkenti, csökkenti a szívbetegségek kialakulásának kockázatát, és javítja az izületek egészségét. A Neptun krillolaj már nagyon alacsony napi adagban szedve is természetes megoldást kínál a krónikus egészségügyi problémákra, mellékhatások nélkül. A Neptun kifejlesztett egy egyedülálló eljárási kódexet arra vonatkozóan, miként készüljenek a kivonatok, és ezt szabadalmaztatták világszerte. A Neptun által kifejlesztett eljárás, a Neptune Ocean Extract a világon az egyetlen olyan hatóanyag kivonási mód, amely teljes mértékben kinyeri a tengeri biomasszában, azaz a mélytengeri krillben megtalálható értékes tápanyagokat. Ez az egyedülálló eljárás maximálisan megőrzi a krill bioaktív tulajdonságait. Az első laboratóriumi szinten a minták előkészítését és az alapvető fizikai, valamint kémiai méréseket végzik. A másik laboratórium új termékeket fejleszt, és a legfejlettebb laboratóriumi eszközöket használva klinikai elemzéseket végez. A Neptun elkötelezetten támogatja a kutatást és fejlesztést annak érdekében, hogy egyre tökéletesebbé tegye egyedülálló hatóanyag kivonási eljárását. A cég a termékeit étrendkiegészítőként árusítja Észak-Amerikában, Európában és számos ázsiai országban. A Neptun dinamikus és céltudatos csapata folyamatosan azon dolgozik, hogy eleget tegyen azoknak az elvárásoknak, amelyeket a tudatos fogyasztók támasztanak az egészséges életmóddal és életminőséggel szemben.